Szevasztok! Kétbetűs kitérő után DT folytatódik a piacolás. Újabb csoporttal megyek, de hát azóta kiderült, hogy hát naív dolog volt ugye a Texans az elejére venni, mert azóta is minden nap igazoltak valakit. Kiment az adás, justan hát akkor még jöjjön. Nem változik semmi, mert még ez a linebacker, még nem, még egy running back. Gyertek ti is, ugye? Úgyhogy nem tudom, mikor majd rácsodálkoznak, hogy lesz majd draft, és azon is jönnek játékosok, akkor egy csomó UDF-et is majd alá kell iratni, akkor ez egy kemi lesz. De mindegy, még előre jönnek dúsan Texanshoz, és hát azért kell beszélni róluk, mert hát aránylag nagy nevűeket igazoltak. És ettől azt gondolnád, hogy akkor indul jó irányba majd a csapat, és hát, hogyha pusztán egy-két ilyen igazolás lenne, hát akkor persze, hát érted, jön egy Dalton Schultz, hát ez egy keresett játékos, voltak eredményei, csak közben meg jön mindenki más is, szóval ez ilyen véletlenszerűen beletalálnak, mert mindenkinek igent mondanak. Úgyhogy most gyorsan végig szaladok a Houston igazolásain, meg még egy-két másikon, aki közben szerzett játékos, de már esett róla szó, aztán az új csoporttal megyünk. Szóval itt van ugye Schultz, Texansban, nyilván előre lépés. Ahhoz képest, ami eddig volt, ugye a heti Texans Titanhez képest, most akkor lesz valami állandóság. Nem nagyon keresték azok után, hogy a franchise taggel tartott a magánál a múltkor a Cowboys előző évben. Fizetési igénye az valószínűleg nem sokaknak tetszett. És nem arról van szó, hogy most akkor a Texans magához láncolja, hanem most a következő évben náluk lesz, aztán majd lehet, hogy dobbant ő is. De hát mindegy, igazából itt ebben az egy évben segít nyerni valószínűleg. Ki tudja, hogy mennyit. Szóval ez egyébként önmagában egy jó igazolás lenne, de nehéz komolyan venni ezt a csapatot, miközben sorra igazolnak embereket. Itt ugye Singletary, cserefutónak, ugye ne csak a Boone legyen harmadik számónak. Jött Singletary Billsből, valaki legyen ott azért Pierce mögött, nem ám majd még valami másik fiatal. Pár Singletary is aránylag fiatal. Itt se lett sokkal jobb a blokkolás, de hát mindegy, bejön majd, és akkor rutinból megoldja valószínűleg. Úgyhogy azt veszem, hogy a Rex Burkhead-hez, meg a Royce Freeman-hez képest kell előrelépést keresni, hát akkor megvan, ugye. És falba is hozták Dittert, Miami-ben volt leginkább csere, majd itt is lesz leginkább csere. Szóval itt a rutin, az, hogy kinek hány meccse van. Komplett 53-as keretben, hát a Texans elég jól áll, ugye, mert itt folyamatosan komoly kezdő múlttal bíró játékosokat igazolnak, hát az milyen sokat számít. Nem az számít, a legjobb 20 játékos az fontosabb lenne, hogy mint a másik 33, aki majd bejut a keretbe, de hát mindegy, ők ezzel tudnak dolgozni. És hát leigazolták Denzel Perryment a napokban, ez volt ugye a legújabb hír linebacker pozícióban, a linebacker az mindig kell sok. Legalábbis Texansba. Minden évben belső linebacker jön 3, következő évben jön másik 3, és utána, hát most mi történt idén, ugyanez. De jött egyébként a Corey Littleton is, de a Littleton abból az egy jó évből él, ami olyan 4 szezonnal ezelőtt volt, úgyhogy őt lefele kéne kerekíteni. Azóta se találja magát semmilyen rendszerbe, szóval az az egy év volt véletlen, amikor jó volt. Se a Panthersbe, se a Raidersbe nem lehetett vele mit csinálni, úgyhogy hagyjuk inkább. De hát Perryman, ő azért viszonylag stabil, és hát mindig meglepődök. Ezt lehet, hogy mondtam már, akármikor szól meg körülött Denzel Perryman, hogy 31 éves lesz idén. Tehát ő az, aki már 5 éve azt gondoltam, hogy 35. Nem tudom, hogy miért. Valószínűleg a játék stílusa alapján, mert sose volt gyors, ugye? Csak megbízhatóan fogja a futást. Tehát itt is megbízhatóan fogja, és akkor majd a fiatalok közül, és Christian Harris, meg majd vagy elrohangál mellette, vagy majd mögötte lesz. Azt még nem tudják, aztán nem kerül pályára. Minden esetre veterán erő kell. Nyilván, de meg Ryan Smith meghosszabbított karja leendő linebacker edző. Szóval ilyenekkel folyamatosan erősít a Texans, még valószínűleg ma is jön még valaki, meg holnap, meg azután, és akkor mire elkezdődik a draft, addigra tele lesz a 100-as keret. De hát mindegy, ők nekik ez a fajta játékos politika, ez bevált, az elmúlt évek eredményeit meghozta. Csak hát az a baj, hogy Perryman lehet, hogy ez az utolsó állomás hely, aztán innen már ki tudja, hogy lesz-e következő, hogy miért pont ide írt alá a játék lehetőség miatt, hogy ez garantált. Még azt el tudnám fogadni, aztán jövőre máshol lesz jobb csapatban üresedés, vagy addigra jó lesz a Texans is. Érdekes dolog ez. Mert ugye Schultz, én azt gondolom azért jött ide, mert hát játék lehetőség az van, meg lehet, hogy ők ajánlották legtöbb pénzt.
még azt is kinézem. Csak itt van egy-két ilyen normálisabb igazolás, és még mindig százalékosan ez marha kevés. Nem arról van szó, hogy akkor célirányosan meghatározzák, hogy akkor erre a posztra, erre, ez a játékos, ez a profil kell, hanem hogy hát fiúk, aki akar jönni, azt leigazoljuk. Ez nem tetszik nekem. Még akkor is, hogyha nyilván folyamatosan erősödik a csapat, mert hát jobb játékosaik vannak, mint tavaly, csak ez az erősödés, ez még mindig azért a Power Ranking 30. helyre való törekvésben segít rajtuk, ahol sokkal többen nem. Egyébként igazolt a Colts is. Arra kitérjek, leigazoltuk a McKenzie-t, Isaiah-t, Buffalo-ból, úgyhogy ezzel megoldódott a Paris Campbell szerepkör, előre léptünk a pozícióban. Kevésbé sérülékeny, kevésbé balfék, úgyhogy nagyon boldog vagyok tőle. Ez is megoldódott, majd még a drafton jön egy nála is ügyesebb. Az AFC északban volt csere, ugye Elijah Moore-t elvitte a Cleveland a Jets-től, Jets még nem volt, AFC kelet adás még nem volt, hát a Jets az valamiért kivár valakire, úgyhogy nem sietek velük én sem, de Murral erősödik a Cleveland, nyilván mondtam a múltkor is talán, hogy azért elkapó sorba kellene valaki, és hát attól, hogy az Equizonnal nem értette meg magát, hát ettől még nem lett rosszabb játékos, itt rátermettebb irányítóval dolgozhat majd az ígéretek alapján, úgyhogy ez mindenképpen egy jó megoldás volt, ráadásul egy harmadik köröst cseréltek egy második körösre, szóval egy ilyen 30 helyes felmozgás, kicsivel több mint 30 hely, volt az ellenérték Elijah Moore-ért, ez szerintem marha jó üzlet, mert hát ahhoz képest, amit kaptunk tőle, meg amit láttunk belőle, szerintem nagyon messze van a csúcs teljesítménye, és kicsit tőle független okok miatt teljesített alul, legutóbb az előző évében, de hát ugyanazként azért voltak villanásai. Úgyhogy ez egy jó igazolás. Dubs-ot visszavitték csere irányítónak, akit ugye Tennessee pont a Cleveland gyakorlóból lopott el, úgyhogy lényegében megvan akkor itt a csere pozíció, valószínűleg ő lesz, nem Wentz, ahogy ajánlottam, de még van 16 csapat, ahol el tudom Carson-t képzelni, nincs csapata jelenleg, de hát nagyon várom, már valaki bejelentse. És akkor most pedig rákanyarodunk mai fő témánkra, ez pedig a NFC South komplett átigazolási körkép. Valamelyest már, hogy ők szerepeltek ebben a holt szezonban a csatornán, hiszen két videóban is főszereplő volt az NFC South, egyrészt ugye a Derek Carr igazolásról, másrészt pedig a Carolina Panthers felcseréről is készítettem önálló anyagot, de például a Falcons semennyire nem került eddig szóba, most akkor kezdjük velük. És hát megmondom őszintén, hogy az építkezésnek ezen fázisában én szerintem jó úton járnak, tehát megfelelő manővereket hajtanak végre, és a játékerő egy ilyen újjáépülő második évben lévő csapatnál szerintem ott van, ahol kell. Nem teljesítenek felül, nem teljesítenek alul, hanem nagyjából ide kell megérkezni. És ezek a manőverek, amiket most csináltak, ezek beleillenek a képbe, úgyhogy ennek így van értelme. Előző holt szezont az be kellett áldozni, ugye, mert a Matt Ryan dead money az megbénította nagyjából a csapatot, sok mindent nem lehetett csinálni. Most lehetett, költöttek is pénzt, de nem csak pénzért erősítettek, hanem ügyeskedve is. Kezdjük a távozókkal. Mariotáról ugye lehetett tudni, hogy az egyéves próba időszak az nem vált be, úgyhogy már decemberben lelépett a városból. Egyelőre nem hosszabbítottak Zaccheusszal, visszatérő eleme volt a játéknak, ugye? Nem feltétlenül azért, mert olyan jó volt, hanem más nem vállalta. Jelenleg nincs csapata Olamidének, nem tudom, hogy mekkora bérigénye, és nem tudom, hogy itt a tárgyalások, hogyha megakadtak, akkor van-e még visszaút, de gondoltam, megemlítem. Lehet, hogy a elkapó nélküliségnek a totem állata, Olamide Zaccheus, hogyha távozik a városba, akkor az egy jel, de nyilván azért visszahoznám 5.-6. számúnak, annak azért jó. Ez tavaly sokat játszott Russian Evans is, linebacker sorból,
neki sincs egyelőre csapata, nem marasztalták, akar elmegy, hogyha akarna maradni, nem biztos, hogy akarják ők, hogy maradjon. Szóval így, meg még az Abdullah Anderson is sokat játszott a védőfalban, nem igazolták újra, de ennyiből azt akarom csak kihozni, hogy lényeges, fontos távozó nincs. Ez mindenképpen egy fontos dolog, mert Mariota kezdő irányítóként indult neki az előző évnek, mégis lehet mondani, hogy a nagy komoly távozó nincs. Tehát innentől már nagyon nehezen tudod elveszteni a holt szezont, és ez fontos, mert egy olyan négy különböző életszakaszában van ez a négy csapat az NFC South-ban, azért mindenki versenyben van. Ilyenkor még mindenki versenyben van, de hát ők azért reálisan a csoport első helyért. És akkor az erősítések. Voltak persze játékosok, akiket marasztaltak. Egyes itt volt Lorenzo Carter, nem kell neki sok pénzt fizetni, itt újjáélett a karrierje, megtartják kevésért. Támadófalnak az óriásai. Ugye Chris Lindstrom és Caleb McGarry ugyanannak a draftnak az első körében került kiválasztásra, ergo ugyanakkor jár le a szerződésük, és mind a kettővel tudtak hosszabbítani. Na most ez Lindstrom esetében nem nagyon volt szerintem gondolkodásra okot adó, hogy maradjon vagy nem, mert fontos elemnek ismertük meg, és a liga egyik legjobb gárdja lett így a néhány szezon után, amit lehúzott. McGarry esetében volt az kérdéses, hogy igazából mennyit is ér az ő játéka azok után, hogy hát 3 évig azért kereste a játékát, és itt a végén talán rájött, hogy mit is kellene csinálni. Így, hogy nem lesz rendszerváltás, hanem ugyanitt folytatja, így van a legnagyobb esély rá, hogy átmenti korábbi formáját. Hogyha eligazolt volna máshova, hát akkor nem lettem volna bizakodó, főleg ennyi pénzért, mert azért őt megfizették ahhoz képest, hogy nem beszélünk hosszú távú jó teljesítményről. De hát így, hogy a folytonosságot megtartják a támadó falba, így azért ez teljesen rendben van. És nyilván egy gárdot erőteljesen megfizetni, mint amilyen Lindström, az visszaüthet adott csapatoknál, de ez itt Atlanta, tehát itt nincs quarterback momentán, nincs aki pénzt keressen nagy nevűek közül, úgyhogy nekik belefér még ezt a szerződést így jól kifuttatni, és legalább a közöltözőnek ott a példa, látod, meg lehet gazdagodni, jó játékot azt honorálják, ennek mindig jó üzenete van, de hát itt nem a moralitás döntött, hanem az, hogy belefér nekik, és ezt nyilván nem szerette volna elveszíteni Arthur Smith sem, hiszen hiába alakul át kicsit a játékos keret, itt azért futtatás lesz elsősorban. Tavaly ugye extrém módon láttuk ezt, legtöbbet futócsapat volt a Falcons, ez hát lehet, hogy így marad, nem valószínű, de azért továbbra is hangsúlyos marad a továbbiakban is, és erre szükség van az ilyen jó futásblokkoló emberekre, mint a Lindström, és talán a McGarry, hogyha ő már bejutott ebbe a státuszba. Szóval ezek érthető megoldások, szurkolók biztos örülnek neki, hogy nem kell új neveket megjegyezni, aztán reménykedni, hogy hát ha fenntartják a szintet, hanem akkor itt a bútor darabok megvannak. Eleve Jake Matthews már itt van 9 évet lehúzott, úgyhogy a öregedés jeleit nem mutatja, szóval hogyha támadó fal van, akkor azért már sok minden van. És emellé meg tudtak erősítgetni is, hát mire volt leginkább szükség passzjátékot, akkor meg kellene erősíteni, mert az eléggé elfogyott. Főleg Kyle Pitts-nek a sérülése után hát nem nézett ki a jól a névsor, kihozták, ami benne volt, de hát nem sok volt benne. Most egyrészt, hogy a Kyle Pitts meggyógyul, az nem tartozik a piachoz, de a játékerőt erősen befolyásolja, és Jonnu Smith csatlakozik hozzá. Nos, ezt a két embert egymás mellé rakott, hát valamelyikre azt hazudják majd, hogy tight end, de igazából egyik ők sem igazi tight end. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy megy felé a labda, és azt meg tudja cipelni. És hát ez egészen egzotikus dolgokat hozhat majd elő. Tudom azt, hogy Jonnu Smith megégett a Patriotsnál, láttam a felvételt, és hogy ahhoz képest milyen sok pénzt kapott, hát milyen kevés teljesítmény jött tőle. De itt Arthur Smith van, korábbi Tennessee-beli ismerőse, úgyhogy ha van olyan landolási helyszín, ahol izgalomba lehet jönni Jonnu Smith miatt, tehát akkor az Atlanta az első számú, lehet, hogy lett még volna egy-kettő, de innen indul minden.
és hogyha valaki jól fogja használni őt, akkor az Arthur Smith. Alig várom, lássuk azt. Ezt megbonyolítják egy Kyle Pitts-el, az hogyan fog kinézni, ki hova áll, csodálatos playmakereknek miképpen kerül a kezébe a labda, mennyire könnyen néz majd ki okosnak körülöttük az irányító, valószínűleg Desmond Ridder jelen állapot szerint. De hát nem csak ő jött, olcsóért egyébként, szóval az is fontos. Fizetésének a nagy részét már a New England elutalta neki. Nem sokat kell átvenni. Nem kellett komoly ellenértéket adni, hát ez óriási győzelem, ugye. Amikor egy ilyen máshol alul teljesítő rendszeridegen veteránt át tudsz hozni. De egyébként jött McHollins is, elkapó pozícióba, aki a tavaly ilyenkor egy ilyen elfeledett nulla karakternek tűnt. De hát milyen jó volt a Raidersben, és egyébként azelőtt a Dolphinsban sem volt rossz. Tehát ahhoz képest, hogy egy ilyen vándormadárrá változott, azért abszolút használható, és illik a sorba olyan szempontból, hogy azért elég komoly culának számít ő is. Tehát még a Londonnal felállnak Pitts, Jonnu Smith, McHollins egyszerre, ott azért nagyon felső polcról le tudják majd szedni a labdákat ezek itt mindannyian. És hát a Falconsnál valamelyest azért benne volt ez a DNS-ben, folyamatosan a játékos politikát azért nézegetve, hogy legyenek meg a mismatch játékosok, de aránylag atletikus, jó felépítésű, komoly atlétának számító gyerekeket gyűjtögetnek, és hát ebbe nyilván most is Jonnu Smith is bele illik, McHollins szintén, szóval erre mondtam azt, hogy az előrelépés az megkérdőjelezhetetlen, még ugye elkerülik őket a sérülések, Drake London ugye végig dolgozza a felkészülési időszakot, nem úgy, mint múltkor, valószínűleg Kyle Pitts szintén, és akkor ebből izgalmas dolgok lehetnek. Már csak egy quarterback kéne, ugye, de én azt gondolom, hogy a Ridder-től azért Arthur Smith nem fog a marha nehezet kérni, és akkor könnyen inflálódnak majd a statisztikák. Amennyiben viszont hát kiderülne róla, hogy alkalmatlan, meglepne egyébként, hogyha nehezen boldogulna, de ha így van, vagy beüti magát, akkor a padról Taylor Heinicke tud majd beállni, aki hazatért Georgia államba, és ugye annak idején ő a legmagasabb szintű gimnáziumi bajnokságban, Georgiában az év játékosa is volt, még végzős idényében folyamatosan playoff, folyamatosan állami rekordokat hajkurászott, minden idők passzolási rekordjait, csak hát már nyilván 18 évesen is ekkora volt a csávó, szóval nem keresték, csak az Old Dominion-től, de hát lényeg az, hogy visszatér hazai államába, és hát nyilván a padra készül, még hogyha esetleg kommunikálják is azt, hogy verseny lesz, senki nem veszi komolyan, mindenki tudja, hogy itt ez Ridder-nek a csapata, de hát Heinicke azon a szinten van már, hogy pénze az megvan, ahhoz képest, amit remélhetett az élettől, és nem büdös neki leülni a padra. Hát ő tisztában van vele, hogy ez hogyan működik. A washingtoni szerepvállalása alkalmával hozzászokhatott, és egészen kiváló rendszerbe kell majd beállni playmakerek közé, itt is, amennyiben tényleg valami véletlen történne a Ridderrel. És ilyen szempontból ez egy jó meglátás, és hát nyilván Heinicke benne van a legjobb 32 csere irányító között, úgyhogy értelemszerűen ez egy ilyen aránylag alacsony irányító fizetésért jó meglátás, lehet vele meccseket nyerni, hogyha éppen az ellenfél olyan, de hát tavaly láttuk, hogy az Eagles-t is megverték, szóval. Hát akárkit le lehet győzni Heinicke-vel. Ez nem gondolnám, hogy a Ridder-t nagyon összezavarná, ő is azért tisztán lát, és még hogyha tudja is, hogy rátermett az a másik ember ott az irányító szobában, azért ez az ő csapata, nem kellene, hogy ettől befeszüljön. Ha meg mégis, akkor meg kiderül róla, hogy alkalmatlan kezdő irányítónak, szóval hosszú távon nyer, tehát hosszú távon mindenki nyer. Amiatt jobban izgulnék Ridder helyében, hogy a drafton ne okoskodjon valamit ugye a Falcons, mert ott azért még nagyobb esély van rá. Heinicke nem fogja őt kiszorítani. És ugye miközben itt egész izgalmasnak néz ki az offense, nyilván ezt el is várjuk Arthur Smith-től, azért a védelembe is erősítgettek, nyilván a legfontosabb név az Jesse Bates, kinek végül is megjött a nagy lóvé,
Cincinnati-ben ennek nem volt kilátása, a franchise tag alatt is már mindenki tudta, hogy ez egy ilyen egyéves hosszabbítás kettejük kapcsolatában, aztán lehet menni. És végül is itt hát a bankrobbantástól messze vagyunk, de hát a safety nem is nagyon várhatja. De én azt gondolom, hogy ettől Bates nem fog megnyugodni, hogy most akkor megvan neki a biztonság, megvan neki a hosszú távú szerződés, komolyan vehető fizetést kap a safety között, de én azt gondolom, hogy a mentalitása alapján ő szeretné ezt majd a pályán megmutatni, hogy jogos, és hogy a Bengalsból majd esetleg hiányzik az ő teljesítménye, nem feltétlenül azt, hanem, hogy liga szinten ő tényleg elitjátékra képes, és nem arról lesz, hogy akkor most így hátradől, hogy hát tök mindegy, és csak felveszi a fizetést. Szóval ő egy nyilván top 10-es safety, és akkor nem mondtam nagyot, és hogy egy ilyen játékos érkezik a csapatba, alapvetően hiányposztra ugye, akkor azért ott elég nagy az előrelépési lehetőség. Még akkor is, hogyha secondary játékban nyilván nem azon múlik elsősorban, hogy hogy játszik a védő, hanem hogy ki az ellenfél. De hát, hogyha jön szembe egy-két rosszul kinéző csapat, akkor majd lehet alkotni, és a jobbak ellen is nagyobb esély van, hogyha Jesse Bates van ott a védelemnek a leghátsó részében. Úgyhogy hát, hogy akárhova igazol, jó meglátás alapvetően, és itt is természetesen hatással, hogy kellene legyen a játékra, és mindenkinek ott a secondary-ben elvileg könnyebb dolga van, hogy adott egy ilyen manus, aki nagy területen tud biztosítani, segíteni. Ráadásul a slot cornerback posztra is tudtak hozni új játékost, ugye Mike Hughes lett az, ha már vándor madarak. Hát ő az elmúlt négy évben mindig máshol játszott, ugye Lions, Vikings, Chiefs, most Falcons, nem időrendben mondtam, de hát érted. Valamiért nem marasztalták, hát folyamatosan lejárt a szerződése, szeretett továbbállni, hát az aláírás pénz az ugye új helyen az jár. De hát alapvetően még hogyha voltak is rosszabb mérkőzései, voltak jobb periódusai, itt is, ott is, különböző rendszereket ismeri, de azért ahhoz képest, amivel a Falcons küszködött, mindenképpen egy stabilabb névnek számít. És hogyha az így megoldódik, még mindig egy aránylag fiatal játékosról van szó, messze van a kiöregedéstől, akkor az egy előrelépés lesz egy hát régóta húzódó problémával, mert azért hát három normális cornerback, nem tudom mikor volt utoljára, talán amikor a Super Bowl-t játszottak. Úgyhogy az nem most volt. És ez egy olcsó szerződés aránylag, és egy bizonyított manussal, defensive back, szóval lehet, hogy jobb éve lesz, lehet, hogy rosszabb, de maga az esély az adott, hogy normálisan nézzen ki. És ugye a védelmet most új koordinátor viszi, aki New Orleansból jött, ergo New Orleans játékosok követik őt, másik Mercedes gyári csapatba, Caden Ellis és David Onyemata érkezett a front sevenbe, Kellember a front sevenbe. Onyemata nyilván a védőfalban ugyanazt fogja csinálni, mint eddig. Nem sok kérdés van. Kap végre egy méltó társat, Grady Jarrett. Tavaly óriásit küzdöttem, hogy még a beharangozó videóban kitírjak be mellé. Taquan Graham lett végső megoldás, na hát látjátok a problémát. Úgyhogy itt most Onyemata stabilizálja azt a pontot. Caden Ellis pedig egy izgalmas játékos, hogy vele mit szeretnének egész pontosan, hiszen hát egy fél évig lehet mondani, hogy kezdőjátékos volt, a snappek nagy részét a pályán töltötte, azelőtt a rotációban azért részt vett természetesen, de ő volt az, akiben megtalálták ezt a hibrid játékost, aki off-ball linebackerből, néha edge-ből, akár blitzelésből, de hatással tud lenni a játékra, és amit azért kerestek sokáig, ugye Zach Bond nem vált be ugyanezen profil alapján, Ellis pedig igen, és hát hogyha ugyanaz lesz a rendszer, már pedig ugye erre adnak utalást ezek az igazolások, akkor itt megint csak nem kell okoskodni, hogy akkor most kitállítsanak oda, Ellis ezt tudja folytatni majd egy egész szezonon keresztül, akkor akár be is válhat, aztán stabilizálhatja a helyét, ahhoz képest, hogy cserejátékosnak érkezett meg a ligába. Ráadásul, hogy hát nagy kedvencünk Troy Anderson is itt van továbbra is a keretben,
akinek ugyanez a múltja megvan, amivel Ellis bír, legalábbis az atletikusság, sokoldalúság, több poszton bevethető, jól blitzelő, nagy testű, úgyhogy ott is lehet még okoskodni, hogy hogyan variálják a felállásokat, a feladatokat, és ezek az igazolások mindegyikről elmondható, ritkaság számba megy, hogy értelmezhető, látszik a logika mögötte, tudják, hogy mit szeretnének, és nem kellett bankot robbantani sem. Nyilván Jesse Bates egy prémium igazolás, őt sok pénzért kellett elhozni, de nem túlfizetésről van szó, hanem ami az ára, annyiért hozták el őt is, meg a többieket is. Úgyhogy egy kimondottan józan piacról van szó, ahol egy-két helyen egyértelműen erősödni tudtak. Van benne egy stíl, én azt gondolom, hogy Jonnu Smith személyében távozók nem nagyon, már csak egy erős draft kell, és akkor ez a holtszezon csodálatosan lement. Ettől függetlenül nem katapultálnak majd a liga élmezőnyébe, mert hát az erősen quarterback függő, ugye? De itt az NFC-ben azért a playoff helyet megcsípni, az nem akkora teljesítmény, és ezekkel a lépésekkel egyértelműen közelebb kerültek hozzá. Egészen más stádiumában van a franchise építkezésének a Tampa Bay Buccaneers, amelyik a leromlás szakaszában van. Ez nem most kezdődött, hanem már tavaly is. Tavaly a teljesítmények kezdtek el leromlani, most meg már nagy nevek sincsenek ott. Tehát nem fognak rosszul teljesíteni a nagy nevek, mert távoznak. A rutinos rókák közül a sokan távoztak, meg a fiatal Brady is abba hagyta. Nem tudom, valaki hallotta-e, úgyhogy ő már jövőre nem fogja irányítani a Buccaneers-t, de hát rengeteg-rengeteg távozóról lehet beszámolni. Jó hír az, hogy a tavalyi teljesítményük az nem nagyon fog hiányozni alapvetően, de hát itt azért megfogyatkozott a roster. Pont láttam, összesen van 3 védőfal játékosuk, ha minden igaz. Az egyik az Pat O'Connor, úgyhogy nem tudom, hogy még jön-e valaki, vagy így megvannak. Div 2-be el lehet indulni, hogyha úgy van. És amellett, hogy lejártak szerződések, azért voltak ilyen radikális lépések is. Donovan Smith-t ugye kivágták, régóta a csapat játékosa volt, még egyszerre draftolták James Winstonnal, ugye első-második körben. És hát azóta szolgálta a csapatot, nem nagyon volt sérült, itt a végén már kiadott egy pár mérkőzés, de hát millió-billiót keresett ő is. Azt mondták, hogy el lehet menni ennyiért, aztán majd próbálgatják a Waltont, vagy nem tudom. Tavaly azért volt lehetőség kísérletezni. Shaq Mason-t tovább cserélték, erről már ugye esett szó a Houston-os adásban, nem sokat kaptak érte, nem voltak megelégedve vele ezek szerint. Úgyhogy mennie kellett tovább valamiféle ellenértéknek, annak biztos örülnek, de alapvetően a lyukakat nem oldja meg. Támadó fal gyenge volt tavaly, sérült volt, ugye Jensen hamar kidőlt, visszajött, látszott rajta, hogy nincs jól. Következő évben lehet, hogy a pályán lesz, de hát most már igazából mindegy, az előző évben kellett volna nagyot menni, ebben az évben már nem nagyon várható el a nagy menetelés. Emiatt nem gördítettek akadályt jó néhány veteránnak a távozása elé. Julio Jones megy, Akeem Hicks. Ezek a játékosok, akik aranyásás miatt jöttek, nem maradnak tovább. De hát elment Cameron Brait is, aki azért nagyon régóta szolgálta a csapatot. Nunez Rochesnek voltak kezdőmérkőzései bőségesen. Edwardsnak safety sorból, bár ugyan kis névnek számít, de azért akadt a kezébe labda, meg sokszor észre lehetett venni, akció közelben volt. Murphy Bunting távozott, aki annak idején korábban lelt gazdára, mint Jamel Dean, vagy a második körnek a tetején választották ki Dean-t, meg csak a harmadikban, de hát egyértelmű volt, hogy Murphy Bunting egy limitált slot, és a sérülése óta meg már nem is játszott jól, amúgy egybeesett a bajnoki címmel, szóval ideje volt, hogy menjen. Leonard Fournette távozott, na hát, hogyha valaki jó, hogy távozik, és azt a fajta rossz emlékeket elviszi, ami a left witch-el egybe függő volt, bár ez, hogy itt a tampaiak úgy emlékeznek rá, hogy a bajnoki győzelem alkalmával milyen jó volt. Nekem nagyobb emlékeim vannak arra, vagy több, hogy
sírt a labda nála, nem fog hiányozni valószínűleg Lenny. Azt, amit most hozott, az már nem volt túlságosan jó. Gabbertnek lejárt a szerződése, már nincs rá szükség, mint a veterán csere. Golston egész életében nem játszott máshol, csak itt, még nincs csapata. Lehet, hogy megegyeznek veled, de már is benne van a korban. Scotty Millernek kifutott az újonc szerződése, egy másodpercig nem gondoltak rá, hogy maradnia kellene. Logan Ryan aranyásó volt, Carl Nassib, neki nincs most csapata, lehet, hogy majd még visszajön, de hát én már nem sok mindent mozdít meg. Úgyhogy lesöpörték az asztalt lényegébe teljesen, de azért fennmaradt néhány, hiszen a legfontosabbak maradtak. Őszinte megdöbbenésemre, azért a két legjobb játékost meg tudták hosszabbítani, azok közöleknek lejárt a szerződése, és nem vonult vissza, ugye? Megvan, hogy a Jamal Dean, aki már szóba került, marad a csapatnál, azok után, hogy tavaly Carlton Davis-szel tudtak hosszú távon megegyezni, most a másik cornerrel is, mind a kettőnek komoly igényei voltak, ami a pénzt jelenti, de megadta Tampa Bay, ki tudta gazdálkodni, és ez nyilván fontos, mert azért alapelem kellene, hogy legyen egy playoff csapatban két jó corner, csak hát ettől nem tudom mennyire van messze jelenleg a Buccaneers, és hát momentán ez nem lehet belőni. Igazából mi lenne a reális célkitűzés náluk? Nyilván csoport elsőségért kell menni, csak hát azután hogyan tovább? De az, hogy Dean maradt, az önmagában jó. Majd, hogyha nagyon legatyásodik a csapat, aztán nem megy, akkor még mindig el lehet cserélni, érted, magas draftpickért. Úgyhogy hát, nehéz ebből veszíteni, ha csak nem nyersz be sok pénzt, úgyhogy nem is játszik nálad. És Lavonte David, ugye, hát az a legszebb történet, hogy ő is ugye Buccaneers által draftolt játékos már jóval több mint 10 éve szolgálja a csapatot, és nem akart itt a végén elmenni. Végül is megkapta a gyűrűjét a franchise-tól, hát most már hova ugráljon, ugye? És még mindig marha jól játszik. Egyrészt ugye a dörzsöltsége az nem veszik el, és nem csak tapasztalatból, hanem még mindig akár hatótávolságból is lehet mondani, hogy kiemelkedik a mezőnyből, úgyhogy nagy eredmény. Itt tud maradni a védelemnek a vezére, és amíg David a pályán van, addig lehet, hogy a Devin White sem kavarodik el. Az azért duplán számít. Két posztot tudnak ezzel erősíteni. Azok közül, akik kisnevűek és lejártak, Stinnivel aláírattak egy tendert, Anthony Nelsonnal, akik hátsókörös UDFA játékosok, máshova is nagyjából ugyanennyiért tudtak volna elmenni, de itt legalább folytathatják azt, amit elkezdtek, bár ugye a támadó koordinátor poszton változás van, mert Canales veszi át Leftwich-től, úgyhogy valamennyit tanulnak újat, de lehet, hogy olcsó kezdőként Stinnivel majd számolnak, és nem nagy nevű gárdot keresnek, ezért engedték el a Shaq Mason-t, még hogyha elsőre furának is tűnik. Kívülről erősítésre kevés lehetőség volt. Jöttek játék, ugye egy Chase Edmonds-ot szerződtették running back pozícióra. Valaki kell, aki ugye veterán, Fournette helyett. Fournette-nél nem lesz rosszabb valószínűleg. De hát ez már a Rashad White-nak a csapata, hogyha running back-et nézem. Aztán majd a draft 7. körben lehet, hogy találnak majd még valakit, akivel feldúsítják a mezőny, de Edmondsnak az előző éve az rossz volt. Hiába volt több csapata is, de az előtt azért mutatott életjeleket. Úgyhogy kevésért. Jó, hát miért ne? Jött Greg Gaines a védőfalba, aki ugye a Rams bajnok csapatának volt a tagja, és hát folyamatosan aktív részese volt a rotációnak. Itt is az lesz. Nagyon szépen fognak kinézni majd a Vita Vea mellett két korábbi washingtoni Husky. Sokat vártunk tavaly a Akeem Hicks igazolástól, aztán hát semmi nem lett belőle. Le is sérült, amikor fenn volt, se lehetett nagyon észrevenni. Most a Greg Gaines-től is többet várunk, csak ő fiatalabb, és már bizonyított, úgyhogy hasznos kiegészítő játékos, de hát ezek mind eltörpülnek, amellett, hogy lett quarterback. Baker Mayfield lett a Buccaneersnek az irányítója, azonnal a kezdőcsapatba be lehet írni ceruzával,
valószínűleg Kytresk akkor marad örökös csere pozícióban, bár itt is nyilván azt fogják kommunikálni, hogy óriási a verseny. Mayfield szerintem nagyon boldog, mert itt azért elég nagy realitása volt annak, hogy úgy ér véget a holt szezon, hogy neki nem jut kezdő pozíció, és hogy most pont úgy alakultak a dolgok, hogy lett neki, ez szép eredmény, és hálásnak kell lenni ilyen háttérrel, mint ami az övé, mert ezt senki nem garantálta. És hát ebben a csoportban már van múltja. Nyilván, hogyha a Panthersnél látott Baker Mayfieldet kapjuk újra, akkor nem tart sokáig majd az itteni regnálása. De hát a Clevelandben voltak jobb periódusai, Ramsben is volt egy jó meccse, szóval a Mayfieldtől soha nem lehet tudni, hogy mit kapunk. Nem lehet valószínűleg az itteni állománnyal sem megmagyarázni, hogy most jó lesz vagy rossz lesz. Nyilván, hogyha a rendelkezésre áll egy Mike Evans, egy Godwin, egy Russell Gage, akkor azért hát jól kellene tudni dobálgatni a labdát, mert a támadó fal az gyenge, tehát most konkrétan oda nem jött lényegi erősítés. Jó, persze, az offenzív koordinátor az lehet, hogy majd ezen valamelyest tud palástolni, meg jobban hozzáérti, mint a Leftwich, az biztos egyébként. De majd meglátjuk, hogy Kana lesz, amellett, hogy hát ő tett csodát Gino-val, vagy csoda történt Gino-val, ő meg ott volt. Már mondják ezt is, azt is. Minden esetre Mayfield szempontjából sokkal jobb lehetősége nem nagyon volt arra, hogy még életben tartsa a karrierjét, mint kezdő quarterback. Az egyik ilyen utolsó szék volt, amire még rá lehetett ülni a Buccaneers, és még rácsúszott. És hát emiatt, hogy ő egy ilyen megszorított helyzetben van, hát nyilván nem nagyon lehetett a pénzen veszekedni, hogy most hogy legyen, ugye? Szóval az is segíti természetesen az ügyét, ugye a Tampa Bay sokat nem tud fizetni, de Mayfield nem is kérhet igazán sokat, miközben azért valahol még ott van a kezdő szintű irányítók között, de ez jó kell játszani, sokkal jobban, mint a Panthersnél, és lehet mutogatni nyilván a Metrura, meg a McAdoo-ra, hogy hát ők voltak a hibásak, nem a Mayfield, és majd itt sokkal inkább támogatóbb lesz a közeg, majd meglátjuk, hogy mennyire lesz az, azért Todd Bowles negyedikre pantolni fog, és a támadófal engedi a nyomást, nem nagyon lehet dajkálni a labdát, ehhez hozzá kell szoktatnia majd magát Mayfieldnek, és nehéz lesz azért azt gondolom itt a karriert épségbe tartani, mert én még mindig látom a hajlandóságot, hogy egyébként az említett elkapókat esetleg áruba bocsássa a Buccaneers, hogyha nehezen indul a szezon, aztán közel a csere határidő, és onnantól meg már kísérletező fázis, és annak Mayfield megihatja a levét, szóval nem tiszta még egész pontosan, hogy ez a Buccaneers ez belátja, hogy vége van, egy korosztálynak kifut ez, aztán újra kell indulni, ahhoz meg nem ártana magasabb draftcetlit szerezni. Nem tudom, hogy a Mayfield milyen magasságokba viszi el őket, de tud versenyezni alapvetően itt ez a négy csapat, és hát el tudom képzelni, hogy éppen a Buccaneersnek sikerül jól, mert a defense-nek oda pattan a labda, és a New Orleans igazolásnál mondtam Carr kapcsán, hogy itt azért neki kellene lenni a legjobb irányítónak a csoportban, rövid távon. Azért van olyan év, amikor a Mayfield hát tudja azt, mint a Derek Carr, vagy még jobbat. Ugye volt olyan, szóval még akár az is előfordulhat, hogy ebből kijön neki jól, aztán neki megy a legjobban ebben az évben, de hát ahhoz azért sokat kellene előrelépni a korábbiakhoz képest, és nem tudom, hogy ez a stílus, amit ő csinál, ez megfelelő lesz-e. Tavaly ugye Brady, ahogy kellett, azonnal, ahogy kapta a labdát, már dobta is. Mayfield nem ez, jobban dajkálja, valamelyest azért a rendszer megkötötte a kezét az előzőnek is, meg neki is, de hát azért abból még nagy balesetek kijöhetnek, hogyha nem lépnek elő a Jensenék előtte, nyilván még sok idő van, veterán igazolásra van lehetőség, ócsója, drafton fog jönni valaki, ez biztos, Gadecki fog fejlődni, szóval ez még összeállhat természetesen, nincs vége a szezonnak, de hát Mayfield nem véletlen ide jött, tehát ez egy nehéz munka, hogy ebből a Buccaneersből egy
csoport első legyen, az a cél, ugye? De minimum playoff, ugye white card legyen meg. De ez egy nehéz munka, és ezért neki jutott, mert neki hát könnyebbet már nem adnak. Úgyhogy ez összefügg, de hát amennyiben kiderül, hogy óriási sámánnak számít az új offenzív koordinátor, akkor sok minden megoldódhat. Azzal, hogy kifutottak ezek a veterán szerződések, és helyettük fiatalabbak fognak pályára lépni, ez nyilván ez egy új kezdet, és kicsit egészségesebb lesz az átlag életkor, így, hogy a gyűrűhajkurászásnak vége van. Természetes, hogy jönnek olyan játékosok, akiknek eddig nem sok sikere volt más csapatoknál, de inkább jelentik a jövőt, mint a múltat. Úgyhogy a Buccaneers hát nyilvánvalóan gyengült tavalyiakhoz képest, alapvetően visszavonult Brady, szóval előre már nehezen lépsz ezek után, de hát hogyha a komplet rostert nézem, az eléggé kicsontozták, és még hogyha nem is bánom, hogy kimentek ezek a játékosok, hát jelenleg nincs helyettük más, és ügyesen fel kell majd tölteni a drafton, akkor majd lehet ebből egy bizakodás. Egyelőre a letargia státuszában vagyunk szerintem egyelőre, amennyiben a Buccaneers-re nézünk, de az a jó hírem van, hogy még fél év is nem lesz futball, szóval van idő kitalálni, hogy hogyan tovább. És akkor itt a Panthers, amelyik esetében a 1/1-es videónál már azért felhoztam, hogy a leendő quarterback, legyen az bárki, azért nem könnyű szituációt kap meg, mert hát körülötte játékos társak túl sok tehetséggel nem bírnak, hogyha most így ránézünk a keretre. Azóta ugye megtörténtek az igazolgatások, többen vannak, de hát szerintem ezt a narratívát ezt nem kellene elengedni, tehát továbbra is nehéz az, amit az irányítótól kérni fognak. Nem nagyon mentik meg a körülötte lévők, mert bár jöttek erősítések, és tudom, hogy leigazolták a Hayden Hurstöt tight end pozícióba, aki egy kezdőszintű tight end, ugye a másik ilyen Thomas lemondott fizetésről, csak hogy maradhassam, eleve kár volt neki adni tavaly pénzt, szóval ez így persze önmagában lehet mondani, jött egy tight end kezdőszintű, jött Adam Thielen, akinek már van múltja, de hát elsősorban az van már neki, jelenje meg jövője nem annyira, és egy jelentős lassulás látszódott nála, és bár hát a névérték megvan a kezdő csapatban, nyilván jobb, hogy itt van, mint hogyha nincs. De ettől függetlenül ő már az olyan sokat nem ad hozzá, szerintem, egy győzelmekhez. És hát karrierje utolsó éveiben van, nem tudom, hogy miért pont a Carolina Panthers-t választotta, nem tudom, hány helyre hívták egyáltalán, de hát itt azért játékidő az valószínűleg meg lesz, de hát elfogyott már belőle a robbanékonyság, úgyhogy a marha nagyot nem léptek előre. Annyi, hogy ki tudnak állítani egy kezdőcsapatot most már, de ez még mindig húzós. És Miles Sanders is érkezett ugye a futó pozícióra, hát egyértelmű a kezdőszintű futó, ugye? Erre is lehet mondani, hogy hát kár volt erőlködni, de hát olyan sok pénzt nem adtak azért a Sandersnek, azért látszódik messziről, és meg lehet mondani itt is, hogy lehetett volna draftolni egy futógyereket, aztán majd vele ellenni, ugye? De hát a Panthersnek nem nagyon van pikje, mert mindegyiket adatták a Chicagónak. Úgyhogy ilyen szempontból még értem a motivációt, hogy akkor jött egy ilyen bizonyított running back, akivel el tudják kezdeni a szezont, aztán nem az van, hogy még oda is valami ifjoncot állítanak be, valamiért úgy érezhették, hogy az nem lenne egészséges csapatkohéziót illetően. Szóval itt vannak ezek a játékosok, tehát jött egy running back, jött egy wide receiver, jött egy tight end, akinek voltak már jó szezonjai, de hát ezek olyan nagyon nem dobták meg a játékerőt. Én azt gondolnám. Emellett Andy Dalton lett a csapatnak a csere irányítója. Láttuk tavaly éppen ugye a Saintsnél, a duplán nyer a Panthers, mert gyengül a Saints. De hát a cserének nyilván tökéletes, amennyiben ha ő megy be, akkor már nem tudom mennyire akar nyerni a csapat. Vagy egy ilyen érdekes dolog, de hát hogyha nem tudom, fél évre kidől az irányító, hát akkor nincs értelme keresni a győzelmeket Daltonnal. Hogyha
fél időre be kell állni, akkor viszont a győztes meccset meg tudja tartani. Szóval emiatt mindenképpen egy értékes igazolás Andy Dalton még most is ebben a korban, mert tavaly élet egyik legjobb szezonját hozta le a Saintsnél. Bozemannel hosszabbítottak, aki tavaly rövid távú szerződést kapott, nehezen került be a csapatba, meglepetésemre, korábbi baltimori, de talán majd idén meglátják tényleg az értéket. És akkor ennyi az offenzív erősítéseknek a sora. Carolina nyilván az 1-1-es irányítóval nem valószínű, hogy idén akarna nagyot robbantani, de hát ezek ilyen sebb tapaszok, akiket igazolgattak, aztán valahogy túl kell élni ezt az évet, amikor nincs draft pickjük, jövőre se lesz. Azt is túl kell élni valahogy, de hát hogyha már látszódnak jelek a quarterbacken, akkor azért könnyebben erősít majd a gárda. Látszódnak jelek, hogy ügyes, ugye? De hát én látom azt, hogy ezek a játékosok nem lesznek itt hosszú távon, és akkor meg hát annyira nem nagy hatással bíró erősítések. Szóval azért nem menjünk messzire, esetleg valaki belelohalná magát, lehet, hogy itt a Maddenben nagyon erősített a csapat, de a valóságban nem gondolnám. Egy kicsivel persze könnyebb lesz a dolga majd az 1-1-es fiúnak, hogy itt azért rutinos játékosokkal tud együtt dolgozni, de ez a kötelező minimum, amit meg kellett tennie a Panthersnek, hogy ne hozza teljesen vesztes szituációba leendő 1-1-est. És emellett, hogy a védelembe is hoztak játékosokat, az mondjuk ott rendben vagy a védelem, az nem fog kapni sok pontot valószínűleg, és hogyha ezt így fenntartják majd, akkor hát azzal segítenek talán a quarterback fiúnak leginkább, hogy tudjanak győzelmeket is szerezni. Főleg a védőfalban volt aktivitás. Egyrészt ugye Henry Andersont újraigazolták, Evero korábbi Denveri hozta magával Deshaun Williams-t a védőfalba, aki egy, hát nem túl neves, de sokat játszó és általában megbízhatóan teljesítő védőfalember, korábbi Clemsoni, úgyhogy közel lakik. Itt is megfelelő rotációs ember lesz majd, és ők is hoztak embert a Saints-től, Shai Tuttle személyében. Ő mondjuk kapott pénzt, úgyhogy kicsit sokat várnak tőle. Tuttle, amikor megérkezett a ligába, akkor egészen komoly nyomásgenerálási számokkal nyitott. Most erre ráépíteni nem nagyon tudott, ugye? Szóval itt nem tudom pontosan, hogy mit kapunk majd tőle. Kicsit sokallom a pénzt, de hát már egy bizonyított játékosnak számít, a nagy zsákbamacskának nem mondhatjuk. És hát a Carolina-ban az elmúlt években ugye a védőfal az prioritás. Úgy tűnik ez Everonál sincs másképpen. Csak hát pár év, és Derrick Brown-nal is hosszabbítani kellene, ami ezek után izgalmasan hangzik, ugye, hogy ő mennyit kér majd el. Egyelőre nem téma. Az irányító olcsó lesz, szóval adhatod a pénzt a DT-nek, mennyire örülsz. És egy másik korábbi New Orleans-i, egyben korábbi Cincinnati safety, Von Bell is érkezett, aki egy remek orral megáldott safety, valahogy mindig az irányra van, amire a labda pattan. Az évek alatt rengeteg rutint gyűjtött, és ez az látszódik a játékán. Úgyhogy van esze a foci, az atletikussága limitált alapvetően, de jó keze van. Tudja, hogy hogyan lehet jóvá tenni a hibákat, jól zárkózik. Egyértelműen stabil kezdő, és ezáltal Jeremy Chinnel is lehet majd ügyesen bánni, elmozgatni akár extrémebb helyekre. Úgyhogy amiatt nem izgulnék, hogy a védelem rossz lesz. Főleg, mert ugye távozó az nem nagyon van. Hartsfield távozott, aki ilyen eléggé stabil slot cornerré minősült az évek alatt. Nem tudom, hogy ő UDFA volt, vagy hátsó körös, de ugye beépült. Pénzért már nem akarták, hogy játszon. Illetve Ioannidis távozott, aki Washingtonban jó volt, itt nem váltotta be. Úgyhogy rule embere, menjen ahova akar, egyelőre nem tudja hova akar. De hát már megvan a váltás helyette, úgyhogy valószínűleg nem hosszabbítanak vele. Nem is az a stílus, aki feltétlenül itt tetszene szerintem az új szakembernek.
De hát inkább a támadó sorból távoztak. Én még a Damien Wilson távozott a linebacker sorból. Nincs rá szükség. Főleg így a Luvu felépült, és a sztárjátékossá már majdnem olyan jól játszik, így aztán végképp nincs rá szükség. Az offenszből nyilván élre kívánkozik DJ Moore, akiről beszéltem a Chicago csere kapcsán. Nagyon-nagyon fájó, de hát hogyha csak ezen az áron lehetett felmozogni az 1-per-1-ér, akkor hosszú távon megtérül. Mégiscsak azért 25 millió dollárt keresett volna idén. De azért hozzáteszem, hogyha úgy néz neki az elkapó depth chart, hogy még a DJ Moore van a tetején, és odaérkezett volna a Fillen, meg a Hayden Hurst tight endbe a meglévőkhöz, akkor azért sokkal jobban bizakodná nyilván. Egy igazi alfa első számú elkapó, hogyha távozik, akkor az mindig űrt hagy. Jó, hát nem mindig, mert a Stephon Diggs nem hagyott űrt, de általában így van. Ugye ez majd még valószínűleg nyögik, de ezt ők vállalták be, szóval nem lehet majd panaszkodni miatta, ők szerették volna, hogy így legyen. És ha itt lenne, akkor nem lenne quarterback, szóval azért kijön ez. De hát voltak kisebb nevű távozók is, Foreman, aki ugye megkapta a labdacipeléseknek a nagyját McCaffrey elcserélése után, bizonyította, hogy nem kell nagy nevűnek lenni ahhoz, hogy azért mozogjon a labja, hogyha labda, hogyha működik a blokkolás. Haszonélvezője lehet ennek majd a Miles Sanders a továbbiakban, szóval nem fogja senki visszasírni a Forment, bár nyilván valamivel az erőszakosabb, darálósabb stílusa van, mint a Miles Sandersnek, aki azért hajlamosabb eltűnni. Kivágták Elflein-t, elbaltázott igazolás volt 2 éve a támadó falba. Van már nála jobb, nem fog hiányozni. És az irányítók is elmentek, ugye Darnoldot és PJ Walkert is utcára tették, nem akarták, hogy maradjanak. Van már azóta új csapatuk. Darnold majdnem bevitte a csapatot a playoffba. Ha bevitte volna, ugye, hát akkor lehet, hogy másképpen beszélgetnének, de így is jó helyre került. Carolina pedig boldogan lép tovább. Nekik már nincs szükségük ezekre az arcokra. Corral itt van, ugye, hát neki tavalyi éve volt az első, de amennyiben az 1-per-1-es beütné magát hosszabb távra, akkor nyilván annak lenne értelme, hogy a Corralt megnézik, mire képes, és nem a győzelmeket akarják minden áron a Daltonnal begyűjteni. Szóval, hogy a quarterback depth chart az megoldódott. Hogyha valamelyik szerencsés, meg akár 7. kört beajánlana a Corralért, szerintem azt mondanák, hogy jó, menjél. Itt úgy sincs jövőd igazából. Szóval alapvetően kevés tranzakcióról beszélünk, de hát a legnagyobb durranás az a Panthersé ebben a holt szezonban egyelőre, azzal, hogy felmentek az 1-per-1-re, és ennek nagyjából mindent alá rendeltek a holt szezont illetően, hiszen sok manőverezési lehetőségük nincs ezután, hogy a draft jogok elfogytak, fizetni meg nem nagyon tudnak, mert hát elkapóhoz kellett volna persze, nyilván nincs, hogy egy elment, de az még nem nagyon volt a piacon. Szóval, hogyha nem tudom, a Hopkinsért be tudnának jelentkezni, az csodálatos lenne. Van egy kis fizetése, de most már nem olyan durva, mint a karrierje elején, arizonai karrierje elején. Remélem, hogy ennek nincs vége, és a Panthers nem törődik bele, hogy akkor na ez lenne a csapat. Álljál be, quarterback fiú, aztán mozgasd a labdát könnyedén, mert az azért nem lenne ez olyan könnyed. De arra egyébként elég, hogy itt a csoportban versenyképes legyen. De a marha sokat nem biztos, hogy nyernének, őszintén szólva, ha csak nem vált át totálisan liga elsőbe a defense. A New Orleans a végén, lehet, hogy a New Orleans is igazából mióta elkezdtem, még igazolt egy 3 játékost, mert ők is non-stop keresgélik, még hogy kit lehetne erősíteni, nem gondolják, hogy itt most kész lenne a csapat. És hát még itt a 3. hullámból is próbálnak kiegészítő játékosokat keresgélni. Hát kell, azért mert elmentek, azért néhányan. De hát jöttek is bőségesen. Ott az újjáépítés New Orleansban soha nem fog elkezdődni. Ugye tologatják a pénzeket. Megint átalakították mindenki szerződését, hogy majd jövőre nagyon rossz legyen. Jövőre átalakítják újra, hogy utána nagyon rossz legyen 25-be.
És akkor hogyan tovább? Szerintem átalakítanak majd egy pár szerződést. És azt gondolnád, hogy egyszer ennek vége lesz, mert hát előbb-utóbb azért muszáj benyelni a rengeteg halott pénzt, és akkor kiállni egy ilyen csikó csapattal, de nem, mert előbb-utóbb az NFL majd megszűnik. Ők arra bazíroznak, hogy egyszer majd azt mondja, hát nem tudom, hogy a Goodell-e, bár hosszabbítanak vele 160 évig, hogy akkor fiúk, most már nem jár ki senki, nem nézik a tévébe, hát akkor megszűnik a liga, és akkor a New Orleans majd meg röhög, hogy na, látjátok, mi meg nem fértünk be a kebbe, csak jövőre kéne benyelni a Dead Bunnyt. Úgyhogy ők erre bazíroznak, hogy nem tudom, 2525-ben majd megszűnik a liga, és akkor addigra egy nagy Dead Money lesz, de már majd átalakítják 2521-be. Úgyhogy minden a terv szerint alakul, jönnek akkor veterán igazolások, hát mennyi szorjátok a pénzt. Derek Carrról beszéltem külön, valószínűleg tudja majd hozni azt a szintet, amit tavaly hozott Andy Dalton, vagy nem annyira? Hát nem tudom, azért elvárnák, hogy azért legalább egy top 10 végi szerződés, a szerződés azt nem teljesítményt, azt tegyen le az asztalra. Meglátjuk, milyen formában adja ki Derek, de ő azért sokszor a környezetétől is függ, hogy az milyen. Egyrészt itt van Juwan Johnson. Hosszabbítottak Juwan Johnsonnal, aki az új Darren Waller? Vagy ez a Cager? Minden, itt van Juwan Johnson, elkapóból konvertált tight end. Kellene neki tudni dobni a labdát. Megtartották, jól mozgott. Tavaly, bíztató. Hosszabbítottak James Winstonnal egy évre. Csere irányítók között megint csak, hát minőséget képvisel James, mert már marha régen láttuk a pályán és rövid ideig. Emiatt csalódott vagyok nyilván. Winston esetében fura lehet, hogy újra aláírt, de hát ő már azon a szakaszában van a karrierjének, amikor a sérülésre vár, hogy egyáltalán pályára kerüljön. Még hogy ez így rosszul is hangzik, de hát azért erről van szó. És hogyha sérülésre vársz, az ugye totál random, hogy kinek üt be. Jó, hát a legvalószínűbb az, hogy a Garoppolónak, de most mindegy. Tehát a lényeg az, hogy egy kis padra leülsz, és akkor várod, hogy valahogy pályára kerüljél, és ott kellene majd hirtelen nagyon jól teljesíteni. Erre akkor van a legjobb esélyed, hogyha már ismered a közeget. James Winston ezt a közeget ismeri, egyedül, és ezáltal nyilván itt van a legjobb esélye, hogyha be kell menni hidegen, akkor jól játszon. Szóval én megértem az ő motivációját, még hogyha hívták is más helyekre, hát persze Szaúd-Arábiából, de a New Orleans is jól jár, mert minőségi csere irányítója van, a Taysom Hill, és egy minőségi harmadik számú, ugye a James Winston személyében, sajnos a Book már elment. Nem tudom, Sean Payton keresi? Hosszabbítottak Michael Thomas-szal. Na itt van, folytatódik szappanopera Michael Thomas. Vajon egészséges lesz-e? És ha igen, akkor meddig, és akkor milyen formában láthatjuk? Michael Thomas régen volt egészséges, akkor jól focizott, tavaly az első fordulóban jól focizott, azóta nem játszott egyáltalán. Tehát a minta az elég biztató, hogy amikor a gyepen van, hát akkor elájulsz. Csak hát ritkán van a gyepen. Most a New Orleans megadja neki az esélyt, hogyha el tudja kezdeni a szezon, és végighozza, hát akkor minden, amit csinál, az ajándék igazából. Én már úgy mennék neki, hogy Michael Thomastól semmit nem várok, aztán, hogyha kapok tőle valamit, akkor jaj, de jó, de kell, hogy legyen egy ABC tervem, aki nem Michael Thomas. És hogyha közben kiszorítja az előtte lévőket, aztán hát jobb, mint az Olave, hát akkor jó, örülünk igazából, de valószínűleg New Orleansban is képbe vannak, hogy ezzel a kortörténettel már nem valószínű, hogy újra látjuk azt a játékost, akit fiatalabb korában. Ettől függetlenül próbálkozni lehet, és kell, úgyhogy ez mindenképpen mindenféle szempontjából egy megfelelő kockázat. Jamal Williams lett az egyik futója a csapatnak. Nyilvánvaló előrelépés Mark Ingramhez képest. Senki nem gondolja, hogy Alvin Kamara majd a padról nézi, ahogy Jamal Williams fog a kezdőcsapattal kifutni. Szóval itt mindenki tisztában van maga szerepkörével. Detroitban a Jamal Williams, DeAndre Swift tengely az eléggé elhúzódott Williams irányába. Stílusában ugyanez meg lehet Kamarával is, csak hát Kamara sokkal jobb. Szóval
Itt most Williams lesz a kiegészítő, és hát mondom, az öreg Mark Ingramhez képest biztos, hogy előrelépés, hogyha azt várod, hogy beveri a 20 touchdown-t idején is, mint a Lionsba, akkor csalódni fogsz, most mondom, ne vidd el fantasy első körbe Jamalt. Tessék, haladó tippek, mert itt is az lesz, hogy néha megkapja esetleg gólvonalon, de én az a fajta vagyok, hogy értelek gólvonalon, se szívesen hozom le a kamerát. De hát néha neki is biztos szúr az oldala, még ha nem is beszél róla. Okosan kell használni, és valószínűleg józan ésszel gondolkodnak az ő használatáról, nem pedig egy szupersztár igazolásnak fogják fel, mert akkor igen nagy baj lenne. Ami a védelmet illeti, foltozgattak, olcsó szerződések azok vannak, Passagnont újra szerződtették, nagyon jól, könnyen ki tudják mondani itt a francia anyanyelvűek, JT Gray, Special Team mag, mindenképpen maradjon. Na de hát, akik jöttek védőfalba, meg secondarybe, azok inkább ilyen dárcnyilak, hogy hát, ha bejön, ugye, de hát ritkán van teli találat. Itt van ugye Kalen Saunders. Chiefs-el nyert bajnoki címeket, miatta? Nem biztos, hogy miatta jöttek azok a bajnoki címek. Feláldozhatónak érezte a Chiefs, most itt kevés pénzért aránylag. Hogyha azt várják, hogy ő az, aki majd stabilizálja a védőfal közepét, Onyemata helyett, adott esetben Sajtatul helyett, akkor azért csalódnak, mert visszalépés. És Nathan Shepard is visszalépés, aki meg ugye Jetsben volt, de hát a Jetsben is rotációs ember, sose volt standard kezdő. Úgyhogy ezekkel a csávokkal, akik még hát talán kicsit rendszeridegennek is mondhatók, nem biztos, hogy ott középen olyan marha stabil lesz a New Orleans, és ekközben meg az edge pozícióban az öreg Cam Jordan van, meg az eddig nem bizonyított Peyton Turner van. Hát itt a védőfal az biztos, hogy rosszabb lesz, mint tavaly, ha csak nem találnak még elbújdosó veteránokat, vagy a drafton bele nem nyúlnak nagyon a tehetségbe. Secondarybe jött Lonnie Johnson és Abram, Super Bust a Raidersből, sok helyről kivágták őket. Tehát itt van ez a két defensívek, őket kombinálva 4 év alatt, ha jól számolom, akkor 7 csapat vágta ki, de van, aki elcserélte, szóval hát ilyen emberekről beszélünk, hát ha majd itt ugye. Ritkán szokott ilyen háttérrel valakinek megváltódni a karrier. Miért volt ezekre az erősítésekre szükség? Mert vannak távozók, ugye. Legtöbb emberről már beszéltem, hát pont a mai adásban, ugye, Kaden Ellisről és Onyematáról, akik a Falconsba mentek, Tatőről, szintén a csoportriválishoz, Davenportnak lejárt a szerződése, korábbi elsőkörös játékos, felcserével, ez azt jelenti, hogy ő komolyabb pénzt gondolt volna magának, erre a New Orleans nem tud mit mondani. Egy évre 13 milliót kap majd csak a Minnesota-tól, de hát a New Orleans 13 milliót sem tud kifizetni az egy játékosnak defensive end posztra, aki nem Cam Jordan. Úgyhogy elléptek tőle, eleve majd van Peyton Turner, szóval nem az ő pótlására draftolták nyilván, de most akkor ez a terv lép életbe. És Sörensen távozik. A kaszás, nincs csapata jelenleg, Tyron Matthew örül, végre játszhat nélküle. Nyilván az előző évben már csak csere volt, de nagyon szeretném visszamenjen a Chiefsbe Daniel Sörensen, aztán ott halázgassa a fumble-t a végén, meg az onside kicket esetleg, ha már Kemp elment. Azért tehát rendkívül szomorú, hogy tavaly nem jutott neki gyűrű. És még az elkapó pozíciót is rendesen megkopasztották, hiszen Jarvis Landry-vel nem hosszabbítottak, érthető módon nem vált be. Harty távozott, már alá is írt a Bills-be, aki tavaly sérült volt egyébként, de hát villámléptű. Itt a villámléptű az van, szóval köszönik, megvannak Shahiddal, ilyen 3-4 millió dollárt kiegészítő játékosra. New Orleansban nem nagyon adnak, ha csak nem vagy a nagy nevű, mint a Jarvis Landry, akkor megadnak és megbánják, és egy év múlva tovább lépnek, és Marquez Callaway-nek, aki egy ponton még első számú elkapó volt, szomorú arc, egyelőre nincs csapata, neki is lejárt a szerződése, nyugodtan tárgyalhat, akivel akar, aztán lehet, hogy majd visszajön gyakorolni.
Ja, hát meg a Panther. Elfelejtettem, hogy a Pantherral hosszabbítottak Gillikinnel. Hát ha valaki Pantherral kell, akkor az ő. Ő igen jókat tudott pantolni. Ez egy, megnyerték már a holt szezont önmagában. Szóval nagyjából ezek az átigazolások vannak. Még mindig halázgat a New Orleans, hát ha találnak minimál bérért egy-két játékost. Nagyban azért a játékerő az nem hiszem, hogy változott. Oldalirányú mozgások vannak. Másképpen fog kinézni a csapat, az egyértelmű, de hát egyik posztról kicsit gyengül, másikon kicsit erősödik. Azon múlik majd igazából minden, hogy Derek Carr melyik arcát mutatja. Most hashtag elemzés, quarterback milyen lesz, hogy mennyire illik a rendszerbe, milyen gyorsan érti meg, hogy minek kell történnie maga körül, mennyire lesz körülötte egészséges a csapat, na tessék, még ilyet is bele tudok dobni, mert egyébként kellene jól működjön ez az offense, főleg, hogyha a Joanne Johnson jól van, ami a kezdőcsapatot illeti, jó, hát nyilván a támadófalton nem ájulunk el, de hát ez rettentő versenyképesnek számít itt az NFC South-ban. Itt nem azt mondom, hogy óriási favorit lenne a New Orleans Saints, de hát a rutin megvan, a játékos anyag az a kezdőcsapatban erős, mélység nem igen van, de hát azért kell jó draftolni nekik, és mindenkinek jó kell draftolni. És akkor lehet, hogyha augusztusban látjuk majd itt a végleges kereteket, akkor ki lehet mondani, hogy itt azért a Saints a favorit, de én azt gondolom, hogy a Falcons nagyon jön mögöttük, ott sokkal egészségesebb az építkezés, jobban átlátható, és a harmadik, negyedik helyen látom jelenleg a Buccaneers-t és a Panthers-t, ott Carolina-ban nyilván más cél van, ott a quarterback építés az első számú, de természetesen versenyre tudnak kelni, hogyha itt esetleg van egy kis betli valamelyik jónak gondolt, jobbnak gondolt csapat részéről. Hogy előzetesen azért lehetett sejteni, hogy a NFC South az nagyjából egybe volt és kiszámíthatatlan a piac nyitás előtt, így hogy megtörténtek az igazolások, ahogy mondtam, szerintem már egyértelmű, hogy mi az egész pontos power ranking. A többiekről meg akkor később jövök további csoportokkal is. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, köszönöm mindenkinek, aki támogatja a csatornát patreon.com-on. Nagyon hálás vagyok természetesen ezért egész holt szezonban. Aki nem látta esetleg, akkor az nézze meg a draftos defensive tackle videót is. Már volt korábban safety linebacker, meg nem arrég volt 11. heti FCS összefoglaló. Ezeknek mind jön majd a folytatása a továbbiakban. Várok titeket azokra is, már ennyi. Szevasztok!